23-as, 24-es a név végzőseinek, szalagolott végzőseinek. Szeretettel köszöntjük kedves vendégeinket! A Bartók Béla Zene és Tánclédikus Szentgimnázium idén érettségiző diákjainak szalagolott végzőseinek. Köszöntjük a kedves szülőket, rokonokat, barátokat, iskolatársakat, akik elfogadták meghívásunkat, hogy a mai napon részesedő legyenek végzőségük iskolában töltött éveinek szakpillanatában. Tisztelettel köszöntjük iskolák vezetőit, Bárász Zoltán igazgató úr, Fejér Zsolt, beköszönő igazgató és iskolák tartmestert úr. Külön köszöntöm a végzős osztály osztályfőnökeit, Pap Mónika közismereti, Veres Lolla Andrea zenei, Kocsis Andrea táncos osztályfőnökeit, akik ez alatt a négy év alatt a legszorosabb kapcsolatba kerültek az osztályra, és végig kísérték őket a Bartókos évek. Megkérjük kedves vendégeinket, hogy felejtsék el a műsorig is visszakapcsolni mobiltelefonjaikat. A szolgálatok hivatásos fotós fényképezékkel itt megzavarják munkáját. A műsor előtt csak helyükben készítsenek fotókat. Megjegyzéseket köszönjük. Felkérem Bárász Zoltán igazgató urat, hogy tartsa meg az önök jelszintet. Sok szeretettel köszöntök mindenkit. Köszöntöm a kedves szülőket, rokonokat, hozzátartozókat, kollégáimat, és minden kedves megjelenő vendéget, köszöntöm a diákokat. Szeretettel köszöntöm Bartókos végzőseinket, akik a mai napon jogosultá válnak a szalagviselésére, hiszen tanulmányaink utolsó évében járnak, bár ez még nem garancia sikeres befejezése, de megerőltetik az alatt. Köszöntöm az osztályfőnököket, Pap Mónika tanárnőt, Veres Lolla Andrea és Kocsis Andrea tanárnőt. A szalagavató története Selmecárnyából indult, pontosabban a városban található Pályázati Akadémiában. Eleinte a szalagavatót Korepárásnak nevezték, amely a latin valéte kifejezésből származik, jelentése éljetek boldogok. Ezt rendszerint a végzősök kiáltották a kísérletnek. A végzős diákok mostani szokáshoz hasonlóan a szalagot az utolsó tanév első fél évében szerezték, az alapkúzói szakestélyen kapták meg. A mai diákok nem szakestélyt szerveznek, hanem egy előadással a Bartók esetében egy koncerten is kedveskednek szeretteiknek, tanáraiknak és az utána következő diáktársaknak. A sikeres 12. évi elvégzését követően a ballagási tarisznyához hasonlóan a szalag is a görög emlékezett középiskolás évek kiemelni a sikeres. Mikor volt az első szalagavató? Konkrét évszámot nem lehet kötni ehhez. Körülbelül 1830-as évekre datálható. Az azóta eltelt időskor a 193 év ellenére a szalagavató tartalmi elemei nem sokat változtak. A szalagot ünnepség keretén belül adták át, amely általában az úgynevezett szalag szenteléssel kezdődött. Ennek során a balétáló diákokra helyezték a sejemből készült szalagot, amely a vállon kellett oldanom. A szalagra fel volt kímezve a diák monogramja, valamint a balétálás útszám is. Ezután a balétáló diákok először körbe mentek az iskolán, majd kimentek a városba is. A mellett a legidősebb diák vezette, aki egy hosszú boltra kötött töl, vagy töl, sokkal tartott a kezében, míg a többieknek csak egy kis tölgyel volt a alapjukra tűzve. Mellett egészen a város határáig tartott, ahol szimbolikusan fenékbe billentették őket, ezzel jelezve, hogy már nincs itt hely. Ez követően a balétáló diákok útja a közeli kocsmára, fogadóba tartott, ahol kezdetét vette a végzősök tiszteletére tartott pár, ami az ünnepség kötetlen része volt. Az elmúlt közel két évszázad során nem sokat változott a szalagavató hagyománya, alapvetően megtartotta a régi szokást iskolán is. Ezért ültünk majd össze, hogy a végzősök tiszteletére, elismerésére, bíztatásul feltűzünk a szalagot. Egy csodálatos helyszínen közösen ünnepeljük érettségi álló 23 tanulókat. Most egyszerre járják szívünket az öröm, a meghatottság, a félelem és az aggódás,
mi lesz a partokosokkal. Nekik hamarosan el kell engedni ezeket. Hozzánőttek, köztünk váltak szintek, észrevétlenül felmentek. Eddigi próbatételeinek még tudtuk segíteni, támogatni a háttérről, de már érezzük, sejtjük, igazán a gimnázium után indulnak el hosszú lángúti. Mi történik majd velük? Merre, milyen útra valóban indítsuk el őket? Hogyan fognak célba érni? Az iskola arra való, hogy az ember megtanuljon tanulni, hogy felébredjen tudásságra, megismerje, hogy jól végzett munka örömét, megismerje az alkotás izgalmát, megtanulja szeretni, amit csinál, és megtanálja azt a munkát, amit szeretnél. Dr. Szent György Albert idézetével fordulva felébe. Kedves Lícius Gyermes! Ti már elindultok ezen az úton. Utatok, ahol a szeretettel egy szülői házból vezetett, amely a biztonságot, a törődést, az igaz szeretetet jelenti számítja. Az otthon, ahová mindig haza lehet térni, ahol ebben a széles, nagy és furcsa világban megjelenik azokat, akik hozzátok tartoznak. Ahol visszavárnak, tudnak rólatok, szeretek. Ahonnan mondnak indítok a területeket, ahonnan olyan tehetséggel megállt a tanítványokat, mint mi éreztem művel ezelőtt, akik már akkor készen voltak a küzdésre, a gondolásra, a kísérletezésre, reményeink szerint a sok-sok gondolásra. Itt a Bartokban igyekeztünk mindent megadni a tehetségek kibontakoztatására. Egyszerre csiszoltuk elméteket, formát, akaratokat. Hívtuk életre a bennetek rejlő mozgató erőt, és nem utolsó sorban törekedünk arra, hogy képessé váljuk a mindezek formácsolását. Miért fontos az elme, az akarat, a szorgalom és a beszéd együttes kimunkálása? Mert ezek által álló szellemi és lelki tehetségű, az az emberi. Az értelemmel tudunk különbséget tenni a jó és a rossz között, akaratunkkal választjuk meg a legjobb döntéseinket, szorgalmunkkal érkezünk el, egyszer követjük a szíz utasításait, így létrehozva új dolgokat, teremtve új világokat. A kimondott szóval közvetítjük magunkat, tesszük hitelesség több magunkat. A tudás, az akarat, a tett és a szó tehát a mind útra való, mely közelebb érek benneteket a céljaitok megvalósításához. A céljaitokhoz vezető utakon veletek tartanak osztályt különbeidre. Főtársanálatok, akik vállalták, hogy egyben tartva a csapatot, lépésre lépésre vezetnek benneteket. Minden tanár segít, és igyekszik jó tanácsot adni az élenjáróknak, elsegíteni a gyűlöket. Akikre lehet támaszkodni még akkor is, ha bizonytalannál váltok a menetelés közben. Az úton veletek vannak osztálytársaidok, barátok, akikkel jó megélni a sikeres vizsgák, versenyek ünneplését, az összetartozás, a közös alkotó munka jelenti. Kettes diákság. A színpadon itt felsorolt 23 végzős diák és az iskola összes tanulója együtt alkot igazi partókos csapatot. Ne felejtjük Pasolod egy gondolatát, miszerint együtt erő vagyunk, szerteszünk gyöngeséghez. De fogalmazhatunk úgy is, hogy együtt vagyunk az az erő, amely képes a jövő formálására, immár a közel 100 esztendeje az emparatói életében. Hiszen a többi évtizedelre indult Bartók szakközépiskola, a szakgimnázium, művészeti oktatásának vagyunk mindenben az örökösei, akiknek feladatuk és kötelességük a ránk bízott emberi és művészi életüket tovább örökítése. Köszönöm a szülőknek, hogy ebben igazi támogatóként álltak mellett. Köszönöm a tanár kollégáinak áldozatos munkáját és szűnni nem akkor végigadásokat. Kedves végzős diákok, valók, kívánok nektek sikeres felkészülési időszakot, erőben, kitartásban, szép hangokban, jó hangzatban, jó nyelvben gazdagban. A végzős diákok nevében megköszönöm, hogy igazgatok a beszélni. Kérjük, fogadják szeretettel a Fehérvár a Zsófia köszönetállal és Aranyosi Ervény egyszerre egy című versét Novák Iris és Csenyi Dorian 12. osztályos tanulók előadásában. Számunkra ez a nap a legszebb. Bár közös időnk lassan lejár, és akármilyen megyünk egyben messze. De az óra most egy percre megáll.
Tudjuk jól, nem vagyunk egyformák, ám valahol mi is egyek vagyunk. Szemünkbe öröm könnye száll, mert ma nektek zenélünk és táncolunk. Számtalan fotó születik az este, és rengeteg viccó várom. De nem lesz mind a fotóra festve, csak mosoly és szép ruhán. Mert az élmény, mit itt átélünk, egy versen sem írható le. És szívünk mélyére ássuk el egy csodás, örök életre. Nekünk is nehéz, de el kell fogadnunk, egy gyermek sincs köztünk meg. A feladatra mind megértünk, és egy látatlan jövő tart. Így állunk itt 23-an, szép és okos diákok. Köszönjük, ha azt mondjátok, büszkék vagyunk rátok. Úgy szeretnék egyszerűen és boldogan élni, élményekkel gazdagodni, álmokra mesélni. Lépten nyomon észrevenni, meglátni a szépet, hálás szívvel visszaadni kapott emberségét. Úgy szeretnék varázsolni, élő csodát látni, úgy szeretnék jó tetteket méltó meghálálni. De jó lenne, ha sok ember támogatna benne, ha világunk élhető hely, kis mennyország lenne. Úgy szeretnék ember lenni, érzéssel megáldott, és úgy szeretném átformálni az ürök világot. Úgy szeretnék fénygyújtani a sötét fejekben, úgy szeretnék érezhetni és látni minden. Úgy szeretném tanítani, miről szól az élet, továbbadni jó példával tanult emberséget. Úgy szeretnék, de úgy hiszem, ez az egész álom. Tanulnom kell, jobbá válnom, most is ezt csinálom. Úgy szeretnék egy szép napon boldog ember lenni, addig persze tanítok, és tanulok szeretni. Thank you.
osztályszínpadon való fokozására. Majd 15 perc a szünet után folytatjuk végzősök komoly zenei hangversenyével, majd ezt követi az osztály világműsorja, amihez nagyon jó szórakozást kívánunk.
Nilde Pendente előadja gárdolatja fagottan, zongorán kísér vissza idelnie, felkészítő tanár Halász István. Thank you.
Kisztina Krisztina előadásában kérem hallgassátok Mendelssohn Bölcső mellett című dalát. Zsongorán kísérő Mikes András, Fákészítő Balázs, Rátészítás Marian. Thank you.
Csehi Dorinán, zongorán kísér fotócsapat. Felkészítő tanár dr. Széplaki Zoltán. Thank you.
Következő percekben Monti Csámbel zongorát jövetelt hallgathatjuk meg Kovács Erdő előadásában. Felkészítő tanára Gáspárné dr. Tóth Anisza. Thank you.
Csehidorinak, Szabó Bátyát Helyen, Alakeszter Tóra, Korpás Miklós és Domány Levente. Felkészítő tanárai Buncik István, Horváth Gyula és Kacsanyák Gábor.
vita műsorát hálásáért pár perc figyelmet kívül kedves emlényeitől. Köszönöm.